я только так видела, что всегда только вдвоем там. A gondolatokat is. Állítólag lehetem. Jaj, még egyet szeretem volna mondani a szóval kapcsolatban, hogy az életből való és a legnagyobb terjedelemre pedig 1700-ban alapították magát az építményt. A várról a tó, meg a földéke milyen csodálatos. Ott is fentről nézünk erre, a gyümölcsök is aztán, úgyhogy az a legjobb. Túlzásba viszik. Nem biztos, hogy jó ez a mindennapi küldés, mert tulajdonképpen ezért van az, hogy annyira vakarózunk meg minden. Összesi pályát onnan föntről, meg bobbpálya. De nem mondtuk, hogy mi az. Jó. Még ennél szeretnék mindent, de arra néztek.